sincsen. Mekkora dolog, mikor a bandás feltekered és a kesztyűt felhúzod. Egy férfi életében mekkora érzés, mikor egy tökéletes akció vége orvérzés. Török bordák, földdagadt szemek, de a boxernél több, ezek csak kötelező sebek. Pont mint az élet, és ahogy éled, hogyha felkészültél belőle, talán fölélet. Egy fontos szabály, magadért kiállj. A kislány, aki rinyál, az okos ember. És ha úgy hozza az élet, hogy mégis bekaptál egy pofon, föl kell állni, számon kérni attól, kitől kapod. Ott nincs senki veled, nem fogják a kezed. Ketten mentek be, de csak egy győztes lehet. Úgyhogy tedd fel a kezedet és húzd el a fejed. Egy gába fut el, jön a következő menetel. Észre kapsz és elindul a dalkész. A tömeg ordít, bent van az egyenes. Tisztelni kell, hogy a harcnak a végén harsogják a nevedet, amíg észre se kapsz és elindul a dalkész. Készül az egyenes, tisztelni kell, hogy a harcnak a végén a tömeg rúgja a nevedet. ki lesz a bajnok, ki neked a végén matod. Ki megy a mennybe, kiből lesz halhatatlan harcos. Ez a kölyök, ez az itt, ez a szlovák-magyar cápa, ez a véredő rész. mit mondom mester, nem ember, aki nem feküdt még le egyszer. Aki nem érezte azt, hogy áttett rajta egy úthenger. Aki tegyi akkor na meg egy balcsapot, nem ütött még ki az arcán, nem hagyja ott nyomor. Úgyhogy mondj csak fel az égbe, fogak összezárva és ne felejtsd el, hogy a vége, hogy folyjon másnak a vére. Maximum megvere, és a két nyer a pám, az majd az égbe megy. komoly autó, komoly csajok, és ezt mindet ingyen kapott. Hatalmas lóvétor, a boxisten nője, ez az ökölhívás haver, légy üdvözölve. Észre se kapsz és elindul a balkon.